nézzük! Kettes számú versenyző. Mögött a 3-as. Nagyon nyomatja a 3-as. És a 4-es. Gyerünk, miért? Kurva jó. Csak lassú voltál, nem? Jó, mi? A kollámnak könnyű, majd fogja találni. Úgy megfogja. Ja, igen. Nekem is kell. Nem fogják belőzni könnyen. Előzni a legkönnyebb. Azóta is egy ilyen állni, Kollár már indul, egy gyorsul. Amúgy nekem olyan volt basz meg, hogyha amikor... Légy nem előzik meg, azt a rohadt tényleg. Szélárnyék! Lehúzza a plexit. De belejt. Óta meg fognak előzni, nyomjad már tovább. Jogsit van a senki. Mire van? Jogsia. Nincs benne felbukkolmány. Hát tényleg? Nem kezdtem a kedvenni. Ilyen hatalmas erők közötte. Bedagadt a végén már rájöttem, hogy az volt a valóság, az téket. Szerintem mindig téket. Hát én mindig téket, amikor a téket kérdeztem. Utána meg már a végén rájöttem. Hopp, megelőzik Bótát mindjárt. Anyám! Te az vagy? Nem, az egy hivatásos versenyző. Akkor ki van benne? Tényleg? Igen. És nem tudja megelőzni! Több kör óta megy mögött, és nem tudja megelőzni! Hopp, hopp! Na! Nem, Szerintem óta meg olyan, mint a három. Hoppá, de mindjárt behozzák Bóta. Egy 4-es lánc lesz, basszuskúj. De annyira fáj kell nem volt. Igen, a ponton el volt törve. Hát szétrázta, nem? Hát nem szétrázta, hanem kanyarodásnál kibaszott nehéz volt. Vagy késő jöttem rá, hogy tetszik kellett volna felvenni. Hopp, egy 4-es fog kialakulni. És megelőzték! Azt a mindenit! Hát ez nagyon jó. Komolyan mondom ezt, nagyon jó. Próbáld ki nyersen. Nem rázódunk, csak nem érted majd a kezed utána. Hogy érted, hogy igen? Na! Mi az? Pitbox? Kerékcsere. Kerékcsere, úgy van? Szászi. Forrák, az mit csinál? Belügy! Forrák nagyon állat. Szászinak kellett volna még játszania. Végig egy kört. Hát én is lettem volna a picsába. De arra lettem volna tényleg Hogy beszálltam, akkor csak hirtelen ott lettél vele? Az a olyan, hogy úgy előtt, hogy neki is megy. Én nem mentem neki. Ő Need for Speed-es. Nézzük egy körét Povedáknak. Én meg alig bírtam megállni. Nem erről azok. Hát csak így benyomtam a féket, így lelassult egyből, alig bírtam megállni. Ja, igen, ezt áll. Itt a vége, hogy ne? Hát a vége. Nyugi, ez még 51 perc fér. Gyerünk, Bóta! Mi ez a tempó? Nincs víz. Ja. A szétment a kezemben. De már Povedák mennyit várt most rájuk el? Egy negyed kört, basszus. Végül is akkor Povedák, Kollár, Bóta a sorrend. Gyerünk, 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 gyerünk!
Győztes fotó! Semmi kéz a magasban. Oh. Na, fasza. Ügyesek voltak.